Sziasztok! Elérkezett a harmadik csomagbontásunk. Itt vannak mellettem a csomagok. Egészen a 21-esig. Már előre leszögezem, hogy marad még 8 csomagunk. Tehát aki nem bontotta, vagy nem került sorra, az ne csüggedjen. Lefordítom őket, hiszen így vannak sorra. Jön a 15-ös számú csomagunk, már ideig eljutottunk, úgyhogy szerintem vágjunk is bele. Ne csűrjük, csavarjuk. Zsombor Budapestről küldte ezt a csomagot nekem. Na nézzük, mit küldött nekem Zsombor. Szépen. Papírt veszem ki először, jó? Én már láttam a csalit. Igen. Pillanatra csak így gépelve van. 3 éve horgászik. Aha. Bojli és pergetős horgászatot is bűvöl. Azt szeretném megtudni, Zsombor, hogy mit lehet ezzel a csalival fogni, és hogyan kell használni. Na, Zsombor, nézzük, amit csalit nekem küldtél. Ez egy olyan plasztik, látjátok, le is van védve a hátán a orok, illetve ő rakta ezt a kis pufikat rá, mintha busáznánk, úgymond. Tehát, ez egyébként, ha ránézünk, és egy kis hal ismeret is, úgy a mintázat alapján, ők a kövérebb szokott lenni, de egy sügérre hajaz leginkább. Ami jó lehet ebbe a csaliba, hogy igazán van alul egy hármas, de ezt le tudjuk venni, és akkor is tud fogós lenni. Természetesen ezt el kell távolítani. Látjátok, hogy farka nem az a kimondottan túl lágy, de ennek ellenére nagyon fogós tud lenni. Ennek az az előnye is, hátránya is, hogy egyben van építve ólommal, tehát megvan a súlya neki. Ahhoz, hogy horgászunk így egy az egybe vele. Mire jó ez? Szerintem lehet vele, ha így most kapásból mondanám, leginkább én csukáznék vele. Azt lehet úgy, hogy vízközben vezetni, tehát ezt meg kell ezeket a vezetési módokat tanulni, hogy mondjuk egy sekélyebb vízbe, akkor így mondom, hogyha dobáltok valamit, húzzátok el úgy, hogy ne jön a tetején se, és ne érjen az aljára se. Érizni fogjátok azt, hogy minél közelebb kerültek közelebb kerül a csali hozzátok, vagy ahhoz a pillanat, hogy kiemeljétek, annál lassabban kell tekerni, vagy a botnak a spicél annál lentebb kell rakni. Tehát ezzel is lehet szabályozni. Vezetési sebességgel, illetve a botnak a spice minél közelebb húzok, annál lentebb legyen, ahhoz, hogy az azonos mélységet elérjük. Ez igaz egy olyan jigre is, és lehet ezt is úgy vezetni, hogy lele koppan úgymond az aljára, ez a csali is. Vigyázni kell, hogy ha akkor inkább vegyük ezt a hasi hármas horgot le, mert kevésbé fog minden szözt, meg mindent összeszedni, ha ez nincs rajta. Ha vízközt húzzuk, akkor rajta lett meg akadómentes terepen. Tehát vagy ez a fűrészfogas, hogy megemelem, sűjjeztem, vagy vízközt húzom egy bizonyos sebességgel, de ezt sokat kell dobálni, és sokat kell gyakorolni. Tehát leginkább azt mondom, hogy csuka, de hát sügér akkora nagyon nagy nincs, de meg lehet sügért is fogni vele, illetve sülőre is jó lehet, úgy gondolom. Ha valaki úgy gondolja, akkor be is írhatja, hogy ilyen vagy hasonló csalival milyen típusú halat fogott, és hát ez Zsombort ezzel is segítjük. Úgyhogy köszönöm szépen, megy vissza majd a csali a plusz ajándékkal. És remélem, Zsombor így már tud
egész sok halat fogni vele. Most rá vagy megcsörgetem, vagy nem csörgetem. Kezemben voltak egyébként a következő adag is, ahogy hoztam ide, az asztalra. Szerintem volt egy-két csörgős benne, úgyhogy kíváncsian várom. Ez is egy spéci lesz. Én mindig ilyen súlyú módon belekukkantok, hogy ezt megtarthatja, nem túl bőveszítő. Tompa Mihály. Ennyit kaptam, egy csalit kaptam Mihálytól, de ezt vissza is rakom, és akkor ide rakom külön. Ez egy balinos csali egyébként. Kicsomagolom, és nagyon klasszú becsomagolta ő is, tehát le van úgymond szinte ciplán védve attól, hogy a borítékot kiszaggassa, és a postások is szidjanak engem, mert nem titeket fognak szidni, hanem engem szidnak, hogy már megint érkezett egy levél, de most egyetlen egy ilyen eset nem volt, hogy kiszúrta volna, hiszen figyeltetek az előző videóba. Na, ez egy balinos csali, látjátok, hogy meg van görbülve, cikázik valószínű jobbra-balra. Annyira nem ismerem ezt a csalit, de ha már így azt írtad, hogy megtarthatom, ezt nagyon szépen köszönöm, mert én régen gondolkoztam, hogy ilyet kipróbáljak, illetve ami jellegzetessége, nézzétek meg, hogy ezek oldalt van tehát nem így, mint normál módon, inkább akkor nem így fordítom, hogy lássátok. Tehát nem úgy van, mint normál módon, hogy alul a hasán van, hanem oldalán, és lehet, hogy egy kicsit ilyen betegesen fog mozogni, kíváncsi vagyok rá. Tudok hasonlót, ami jó balénra nagyon, illetve ezt látjátok, hogy hát ez egy eleve küszforma, viszonylag könnyű, vagy inkább könnyűnek mondanám, biztos, hogy úszik, és a felszín közelébe lehet vele fogni a balénokat, így első meglátásra, tehát így kézbevéve. Aztán majd, mivel megtarthatom, így élesbe majd ki fogom ezt próbálni. Most hát tényleg ki kell őket próbálni, amit nekem adtatok. Nincs mese. És amiről beszéltem? Németh Gábor Miskolcról küldött egy rémisztően csörgő csalit. Rémisztően? Lehet, hogy ez a vonzó benne. Na, ezt megtarthatod, köszönöm. Oké, ő is hasonló, és be van csomagolva, de tehát egyrészt halljátok, másrészt meg, hogyha megnézitek az orrát, akkor már sejthető, hogy miről is van szó, hiszen a poppereknek van ilyen orr része. Felteszem, ne zavarjon. Szemeteket úgymond külön rakom szépen. Szépen óvatos, hogy ne sérüljön a festés. Ez is jó be van csomagolva. Nem kis darab, azt látom. Tehát nem a kisebb féle popperek közül való. Látjátok, egy nagy kezem van, majdnem egy arasznyi. Még egy külön ilyen spéci, nézzétek, ilyen műanyag van a végén, erősebb horgokkal. No, ez egy nagy szerkezet. Igaz, ez alapvetően az a ilyen fekete sügeres csalinak jöttek létre ezek. Meghúzzuk, és akkor egy ilyen buborékot képez maga előtt. Ez mint a béka, vagy valami hasonlónak a megugrulását, vagy ilyen belepottyanását utánozhatja. Erre nekem sincs magyarázatom. Balénra a hazai vizekben biztos jó, bár lehet, hogy valamilyen fekete sügeres vízünk, ahol kiválóan működne. Itt is egy
Ezt most nem is szedem legy előre. De akár még a mérete miatt, még akár harcsára is el tudom képzelni ezt a csalit. Sőt, áradó zavaros vízbe is, hiszen az a becsobbanást utánozza, és ott piszkával a vízfelszín közelében nagyon sokszor följön a harcsa is. Leszippantja, úgyhogy megnézzük ezt is. Köszönöm szépen. És rendezkedés. És akkor... Ez egy József Bálint csomagja. Ez egy nehéz csalinak tűnik nekem. Na Bálint, mit küldtél nekem? Már látom, és fel is van ügyeskedve. Na figyeljetek! Bálint írt egy kézzel írt levelet. Örömmel küldi. Tudja, miről csak van szó. Milyen mélységben húzható el? Na, ez egy jó kérdés lesz, igen. Visszaküldöm természetesen. És remélem, hogy sok csukát fogsz vele, hiszen ez egy alapvetően csukás csali a hazai vizeken. Visszateszem először is a papírt, és előre varázsoljuk a spinnerbaitet. Valószínű, ez Balázs, jó mondom? Balázs, ugye? Nem, bocsánat, Bálint, melyik másiknál tartok. Ez Bálint varázsolta rá ezt a plasztik csalit, de ez nagyon jó összeállítás így. Tehát a spinner béteknek a lényege, hogyha közben kukkolok, milyen márka lehet. Itt van egy valami felirat. Nem tudom. Na mindegy. Tehát a spinner béteknek az a tulajdonsága, hogy ez a növényes részeken, például tiszatagon, amikor felszakad a súlyom, ezt el lehet húzni közötte, és hát persze a ragadozó is szeret ott lenni, és ez is ezek a kis lemezek elütik a úgymond még pluszba, de egyébként se tud összakadni, illetve csak ha ráharap, ha így harap, akkor tuti az akadás, de ha így harap, akkor is lenyomja ezt a részt, és akkor biztos akadásunk van. Milyen mélységben vezethető? Hát igazán van ennek egy alapsúlya, ennek a csalinak. Hát ilyen 15-20 g-ra satszolom így kapásból. Nincs rajta adat. Ez a horgásztól is függ, azt mondom. Tehát el lehet húzni sekélyebb vízbe is, viszont akkor gyorsabban. Alapvetően ezek a csalik, amik süllyedőek, ez minél nehezebb, annál mélyebb vízbe vezethető, minél könnyebb, annál sekélyebb, mondjuk ez egyértelmű. De a csali vezetés is nagyon fontos, ugyanis egy könnyebbet, egy viszonylag gyorsabban tudunk vezetni, és lehet, hogy az lesz a fontos. Mondjuk Balatonba, egy nádas előtt, nem merek rámondani semmit, hogy hogy kell, hiszen ez a plasztik, ez még pluszba változtat a tulajdonságát, mert ha egy nagyobb plasztikot rakunk rá, akkor még mondjuk egy floating plasztikot, akár egy floating shedet is rárakhatnánk erre a horogra, és akkor az még lassabban vezethetővé tenni ezt a csalit. Tehát ezt érdemes ezzel még kísérletezgetni esetleg, egy vastagabb, vagy egy floating anyagú plasztikot rárakni, azzal lehet változtatni a sebességét. A csukára érdemes lassan vezetni, úgy gondolom, vagy viszonylag lassan vezetni, de ezt egy, akár egy állóvízben, egy 4 méteres vízben is el lehet húzni szépen lassan ezt, így ezt a súlyt. Balatonra talán egy kicsit, bár hát a csukának nem számít, nincs sebesség, ezt higgyétek el nekem. Úgyhogy erre pontos választ nem lehet adni, ezt csak akkor, mikor érzed, a kezedben van. Lényeg, hogy
ne süllyedjen le, ne koppanjon le ez az aljára, hiszen csukára úgy jobb szokott lenni egyébként. Főleg egy nem agyonhorgászat vizen. Köszönöm szépen, küldöm vissza a csomagot, közben ezt tapogatom, ez is mi lehet. Herle Zoltán küldte nekem ezt a csomagot. Na, nézzük, bontsuk kifelé. Zoltán csomagát. Aha, kis ügyesség. Itt van egy cím szépen. Igen, ez már megint egy. Szeretném visszakapni, de ez megérthető, hiszen Zoltán ezt 15 évvel ezelőtt kapta édesapjától, és úgy gondolja, hogy legalább 20 éves villantóról van szó. Na, bontsuk ki ezt a villantót, és kukkantsuk meg. Hát ez valóban nem egy mai... Aha. Nem is akarom nagyon... Ezt nem tudom, ez szerintetek hozzátartozik ez a... Egy érdekes... Olyan, mintha hozzátartozna valamilyen szinten. És itt mintha még valami... Ólom szerint nem akarom nagyon bánni, mert azért... Ez tényleg nem mai darab. A súly és a felület arány alapján lehet jó akár csukára is, de én mondjuk egy balinozásra el tudom képzelni, illetve ez a horog típus miatt, nem tudom, érdekes ez idézőjelben zavaró számomra, idézőjelben ez a plusz kiegészíti, hogy ez eredeti, de ha eredeti, ez már nagyon régóta rajta van. Vagyis hát ennek már el kellett volna érni, tehát ilyen, ezt nem tudom hova tenni. Ezt a részt, az így fura számomra. De mondjuk egy plasztikot ide el tudok képzelni, mindig egy plasztik, ez a mániám. Ide ráhúzni ez a horogra, mint egy jigre, és akkor itt lóg hátra felé ezt. És azzal vannak ilyen hasonló csalik, és akkor így lebegtetné lefelé az csukára, vagy balírra. Lehet jó. Rakom vissza, szépen visszarakom ebbe a zacsiba, és akkor küldöm vissza az ajándékkal együtt Zoltánnak. Na, rakjuk el. Valanom. És akkor jöjjön el. 20. csomagunk már. Ő már kérdezte, jó járt Kolos, hogy megérkezett a csomaga. Végre elérkeztünk ahhoz a pillanathoz is, hogy ki is bontjuk most ezt a csomagot. Nos, Kolos. Nézzük ezt a... csalikat. Kettő, de nagyon hasonló van benne. Na, nézzük, mi. Aha, na. Ezért van kettő benne, most már értem. Tehát a lényeg, hogy van egy sárga, egy úszó, bolti változat. Tehát egy viszonylag víz fajsúlyától kisebb fajsúlya rendelkezik, míg a fekete másolat kézzel készítve, ő ez süllyedő. Melyik milyen helyzetben, milyen hajra jó? Oké. Na, nézzük. Hát itt van az egyik, és itt a másik. Jó benne beleragadt ez a másik. Megvan. Pedig le van védve szépen. Na, úgy látom ezt a... nem egy mai darab őse.
Ezen most elgondolkoztam, a sárga és a fekete. Igazából... Ő egy utánzat akar lenni, ő meg egy eredeti. Süllyedő. Én inkább... Nem tudom, túlgyárni ezt nekem, bocsánat. Ha te készítetted, akkor gratula hozzá, de ez a terelő nyelv az le van cserélve, ez egy hosszabb nyelvű. Na kezdjük ezzel. Ha megnézzük, kezdjük vele. Igazából sok minden wobblerhez hasonlít. Egy úszó wobbler, akkor ez nem törik túl mélyre. Jó lehet domolykóra, sőt akár kisebb harcsákra is, vagy süllőre. Leginkább ezekre érdemes felehorgászni, így elsőre. Azt meg kell húzni és meg kell nézni. Szerintem ez már ez a hasán, ez egy, igen, úgy nézzétek meg, a hasán van egy sérülés, azért lett kékkel átfestve. Nem ront az értékén igazából. Nincs rajta a nyelvén semmi felirat. Pedig itt ez eredetinek néz ki, így most ezt ilyen zavarba vagyok, hogy nem tudom. Szóval ő erre jó. Aha. Az, hogy milyen helyzetben, pfú, ez... Tehát mikor nincs tilalom arra, ezekre a halakra, tavasszal mondjuk domolykózni, mikor tényleg nincs tilalom, ez az nagyon jó szokott lenni. Süllőre esti órákban, amikor felszín közelébe jön például, jó lehet, rakom vissza. És akkor nézzük ezt a másolatot. Hát ez egy... A másolat, a színleg meg minden, akkor ez egy tökéletes másolat. A terelő nyelve, látjátok, ez az biztos, hogy cserés. Viszont, ha egy süllyedő változat, ugyanazokra valószínű jó. Tehát, ha jól dolgozik, nem én ne dolgozna, jó? Akkor ugyanazok a lehetőségek vannak ebbe is. Csak nagyobb mélységet tudsz meghorgászni vele. Tehát a különbség ennyi. Tehát méretileg adja magát, körülbelül a terelő nyelv is, ez egy, talán egy picit mélyebbre törhet, hiszen hosszabb a nyelve, bár nem feltétlenül, de mivel süllyedőről beszélünk, így tudod süllyeszteni, és egy picit nagyobb mélységbe tudsz vadászni, tehát így cserélgetni a kettőt érdemes így, hogy azt a megfelelő mélységet eltaláld vele, amiben éppen vannak azok a ragadozók, mondjuk domolykók, vagy süllők, vagy kisebb harcsa, az inkább én a felszínre gondolnám, az is ilyen szürkületi esti órákban érdemes. És akkor ez nem kicsi lesz. Domokos Ágoston erre csörög a dió, ez nem csörög. Még. Nem tudjuk. Szóval ezt mondjuk föl. Egy rész. Aha, ez egy eredeti csomagolásban van. Vagy úgy néz ki. Nézzük Ágostonnak a... Jó, a Perch Blade-et megköszönni, hogy megújult tettük. Nagyon sok süllőt, kősüllőt és tömérdek csapó sérőek sügeret sikerült fogni. A kézzel is aláírta, köszönöm szépen ráadásul. 180-as. Na, szóval
tarthatom ezt a csalit, köszönöm szépen, és az egy ritkatosság. Hú. Két nagyobb cég gyártotta. Hát valószínűleg rajta lesz a neve, úgyhogy ezt most kibontsam. Aha! Aha! Sajnálom kibontani, de kibontom. De sajnálom kibontani. Kibontom. De csak ilyen óvatosan, tehát... Mert hát... Csak jó lenne ezt vízbe is kipróbálni. Na mindegy. Két és fél centi felszíni csani, és 15 grammos. És azt írta, hogy fekete sügérre... ne szakítsam szét. Még jobban ki kell bontanom. Ez valószínűleg pocskol a vízfelszínen. Ez a csali. Na, most közelebb jutottunk a megoldáshoz. Itt van. Tehát ez egy nagy, iszonyú nagy bogarat kaptam. Aha. És ha meghúzzuk, akkor ez valószínűleg pörög is. Hűn, erre nagyon kíváncsi vagyok, hogy hát ezt így féltem így bedobni. Nagyon szépen köszönöm egyébként. Ez olyan, mint egy iszonyú nagy bogár. És hát itt ilyen csobogna víz tetején, ha meghúzom. Ettől kíváncsi vagyok rá. Mert ha meghúzom, akkor elkezd pörögni. Csak ha megállok, akkor megáll. De ez plusz rezgés meg ilyeneket ad le. Érdekes konstrukció. Szóval ez a Dajvának a, remélem jól mondom, Live in Sisada. ABC Sisada. Lehet, hogy nem jól ejtem ki. Angolul sajnos későn kezdtem el tanulni, és megragadt a magyar nyelv bennem, de hát jobb is az a magyar nyelv, hiszen ez a anyanyelvünk. Köszönöm szépen! Ő ez érdekes, egy csali. Akkor azt mondja, hogy rendszerezünk szépen, Ágoston levelét ide rakjuk, és a csalit ide rakjuk, a csomagolást is, erre vigyázunk. Nagyon szépen köszönöm a mai pakkot is, és ne feledjétek, még van egy darab csomagbontásunk, ami remélhetőleg talán a legegyedibbek lesznek, hiszen ez már a úgymond az egyedikbe belecsúsznak ezek a csalik, ahol kiírás szerint. Kíváncsi vagyok rá, hogy mit küldetek. És van még 8 csomagunk, úgyhogy 3 hét múlva ismét találkozunk. Tehát aki most még várhatta, hogy végre már kibontsuk a csomagját, és nem jutott úgymond sorra, annak most már nem kell sokat várni. Ez a 3 hetet várja ki, és biztos, hogy sorra kerül, hiszen még... egyszerre nem tudok ennyi csomagot, meg nem is érdemes kibontani. Köszönöm szépen, hogy ismét velem tartottatok. Iratkozz fel a csatornámra, mint ahogy szoktam mindig mondani, illetve nézd meg más videómat is. Ja, és tényleg iratkozz fel a csatornámra. Köszi szépen, sziasztok!